Sziasztok! Először is boldog új évet kívánok mindenkinek. Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és ha új vagy a csatornában, most vagy itt először, akkor tudjad rólam, hogy 2007 óta foglalkozok nyulak tartásával, és 2015 óta tenyésztem őket. Többféle nyulat tenyésztek, hogy mi közöttük a tartás és a tenyésztés közt a különbség. Érdemes a csatornámon a megfelelő videót megnézni, és akkor te is látni fogod. Ugye elkezdtem egy sorozatot a nyulak betegségeiről, az első részben a mixomatózisról beszéltem, és most a második részben a nyúlpestisről, ahogy mi ismerjük, más néven hivatalosan RHD vagy RHDV nyulakvérzéses betegségéről szeretnék egy pár szót ejteni. Ez a betegség hasonló, mint a mixomatózis, egy igen veszélyes betegség. Azért is ezt a kettőt emelném ki elsősorban, mivel a teljes állomány pusztulását okozhatja. Bár elméletileg azt mondják, van egy állományban egy ilyen 10%-os túlélési arány az RHD-nél is, tehát a nyúlpestisnél is, de úgy igazából én azt tapasztaltam, legalábbis a környezetemben, ahová ez a vírus befészkelte magát, és a nyulak nem voltak oltva, ott szinte 100%-os pusztítást okozott, és ami érdekesség, hogy nagyon-nagyon rövid időn belül. Tudni kell a vírusról, hogy 1980-as években, 82-84 körül fedezték fel az akkori Kínai Népköztársaságban, és már 88-ban megjelent Európában, és tömeges pusztulást okozott a nyulaknál. Mivel egy vírusos betegségről beszélünk, ezért megint csak ott tartunk, hogy szinte bármi tudja terjeszteni. Ez még valamilyen szinten rosszabb is, mint a mixomatózis, tehát gyorsabban is terjed. Lapangási ideje általában 1-3 nap szokott lenni. Sokszor nincsenek semmilyen tünetek, tehát azt veszed csak észre, saját magam is megtapasztaltam, mert egy videómban említettem, hogy egy oltást elrontottam, tehát ugyanazt adtam be kétszer egymás után, és egy oltás kimaradt pont a pestistől egy állományomnak, és 2 napon belül elpusztult 9 darab kisnyúl emiatt, és mindenféle tünet nélkül, egyszer csak evett, aztán csak egy nagy visítás, és így feldobta a talpát, és már meg is döglött, és aztán folyamatosan két vagy 3 nap alatt mind a 9 darabbal ugyanezt történt. Gyönyörű szép német óriások voltak. Tehát ami érdekesség, hogy sokszor megjelenik, mivel bevérzést okoz, tehát itt az orr környékén ilyen véres, habos váladék, tehát erről észre lehet venni, hogy akkor ez egy nyúltpestisbe döglött meg nagy valószínűséggel, de akár olyan tüneteket is tapasztalhatok, hogy elkezd a nyúl körbe-körbe szaladgálni, félre teszi a fejét, bár összekeverendő, hogy van egy másfajta betegség, ahol szintén ilyen tünetek vannak, de a lényeg az, hogy a teljes pusztulás. Még egy érdekesség, hogy ilyen 6-8 hetes kisnyulakat nem támad a vírus, tehát ők vírushordozóvá válnak, tehát vigyázni kell velük, viszont nem fognak elpusztulni. Ugyanis az anyai immunitás valamilyen szinten megvédi őket, tehát és érdemes olyankor minél hamarabb bevakcinázni, ahogy lement a járvány. Sokan kérdeztétek, hogy érdemes-e bármit is tenni, hogyha megjelent az állományba maga a nyúlpestis, vagy a mixomatózis. Hát mindenképpen elkülöníteni érdemes a nyuszikat, tehát a megbetegedett állatokat, vagy az elpusztult, ahol alomba elpusztult, akkor azt az almot teljesen elkülöníteni. És hát ha nem volt oltva, akkor egy dolgot tehetsz, teljes tömeges vágás minél hamarabb be a hűtőbe, vagy a fagyóba, mielőtt elpusztul, mielőtt megfertőzi a vírus. Bár ez se veszélyes emberre, viszont ha itt a nyúl már lebetegedett és elpusztult, akkor nem tanácsos semmiféleképpen elfogyasztani, tehát ne gondoljatok erre. Sőt, ennek még a tetemnek a megsemmisítésére is nagyon oda kell figyelni, hogyha nem akarsz kitolni a szomszédaiddal, és gondolom nem akarsz kitolni se a szomszédaiddal, se senki mással, mert már más állatra sem veszélyes, de például, hogyha megeteted a kutyáddal, és a kutya, vagy egy kóborkutya eszik belőle, és az képes elvinni több 100
métert, vagy több ezer métert is attól a helytől, ahol volt a fertőzés, és így tovább megy a vírus, és több embernél okoz egy hatalmas járványt, főleg ahol nyulak vannak. Ezért is nem tanácsos, nem is szoktuk tanácsolni, hogyha nyulászat van, akkor cserélgetések legyenek, meg ne legyen egy nyulásznak saját bakja, pedig ez nagyon megszokott, mert nagyon vannak ezek a skubi emberek, másképp nem tudom őket nevezni, mint skubik, ilyen skótok, hogy sajnálnak egy saját bakot megvenni, mert a bakot az csak arra kell, hogy egy gyereket kis nyúl legyen tőle. Nézd, hogyha annyira sajnálod, hogy bakot vegyél, akkor ne is kezdjél nyulászkodni, mert nincs értelme, az nem neked találták ki. Úgyhogy mindenképpen saját bakod feltétlen legyen, és több bakod is legyen, mert a jó bakok mindig is a tenyész állománynak az 50%-át adják, hogy milyen nyulakra várhatsz a jövőben, és ne sajnáld rájuk a pénzt. Eleve nem hozol be nagy valószínűséggel betegséget sem így, semmilyen betegséget, mert persze nemi betegségek is vannak, majd erről fogok később is beszélni, akár nemi betegséget is a nyuladdal. Ugye vakcinázással lesz teljesen elkerülhető, mondhatom azt, hogy 100%-os biztonsággal, ha helyesen vakcinázol, és erről a megfelelő videót szintén megtalálod a csatornámon, akkor nem lesz semmilyen problémád. Nekem az elmúlt 10 akárhány évben tömeges pusztulásom egyszer sem volt. Viszont most megjelent egy másik fajtája is. 2010 óta Franciaországban regisztrálták, és nem tudni, hogy honnan származik. Állítólag itt is van valami köze Kínának. Ukrajnába is elért, és Magyarországon is már, például a Kaposvári Egyetemen, ha jól tudom, legalább 2 éve, de lehet több is, de amit én tudok, minimum 2 évet, már oltják a nyulakat rendszeresen az RHVD 2-es vírussal szemben. Mivel ez egy teljesen másfajta vírus, még annyira nem is ismerik úgy igazából a szakemberek, a tudósok sem, hogy terjed, honnan indult, és a többi, és ez szintén egy ilyen 70%-os elhullást tud okozni. Tehát ha nem is az egész állományt, mert elég drága az oltószer, de legalább a tenyésznyulakat én mindenképpen javasolnám, hogy oltsátok be ezzel az RHD 2-es vírussal szemben is. Na most mit kell tudni még erről a vírusról? Hát úgy igazából érintéssel is terjed, nagyon sokáig a döglött állatban nem fog a vírus elpusztulni, kibírja akár az 50 fokos meleget és a fagyasztást is. Tehát ne legyetek nyugodtak azzal kapcsolatban, hogy télen nem fertőz a pestis. Hát igenis fertőz, én láttam saját szememmel, ismerős körökbe, télen meg akarta spórolni az oltást, és bizony én is majdnem beleestem ebbe a spórolásba, de végül észbe kaptam még időben, és nem spóroltam meg a télen született nyulaknál az oltást, hanem beoltottam bizony ismerős körben, nagyon sok nyúl elpusztult emiatt. Mit mondjak még nektek erről? Hát nem tudom, ha van kérdésetek, akkor kommentbe várom a kérdéseket a videó alatt, és én igyekszem ezt mind megválaszolni. Igyekszem minél rövidebben, tömörebben összefoglalni a lényeget, mert azt vettem észre, hogy bármennyire igyekeznék, és hadarni pedig nem szeretnék, mégis egy ilyen 10 percig tart, mire elmondom a lényeget. És úgy igazából szeretném, hogy minél rövidebb időn belül a hasznos információk átkerüljenek, és te is tudjad használni. Tehát továbbra is azt mondom, hogy ha szeretnéd védeni az állományodat, akkor elsősorban oltani kell, oltás. Tehát az RHD1 és az RHD2-vel szemben is csak azzal tudod megelőzni. Ismétlő oltást is kell adni szinte minden esetben, hogy tökéletes legyen maga a vakcinázásod és a felkészülésed a betegséggel szemben. És természetesen ugyanúgy, mint a Covid alatt a rengeteg kézmosás, erre való odafigyelés, ha egy más nyulásznál mész be, ha beenged egyáltalán, akkor ezekre mind oda kell figyelni. Köszönöm a figyelmeteket, kellemes évet kívánok mindannyiótoknak, és sok-sok kis nyuszit.
Holnap csinálok videót, hogy mert most kibújtak a fészekből, mert szépen felsorakoztak, hogy nagyon szeretek bennük gyönyörködni, hogy ti is lássátok, hogy a decemberi fialás, az a 90 kisnyuszi milyen szépen növekszik. Sziasztok!